Szeretettel köszöntelek! Kaptam egy nagy üveg pisztácia krémet, és azonnal az a gondolatom jött, hogy ennek bizony babkában lesz a legjobb helye. Milyen jó döntés volt, isteni finom lett! ...250 g meleg, de nem forró tejbe belemorzsoltam 25 g friss élesztőt, és hozzáadtam egy kevés cukrot, majd félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. Közben kimértem 550 g lisztet, hozzáadtam egy csipet sót, 2 tojást, 80 g cukrot, 80 g vajat, végül pedig az élesztős tejet. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. Kissé lágy a tészta, de maradjon így. Amikor a tészta összeállt, letakartam, és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. Amikor megkelt, 2 részre osztottam, mert 2 kisebb kalácsot akartam sütni. Utána az egyik tésztarészt lisztezett felületen kinyújtottam. Minél nagyobbra nyújtjuk, annál jobb. Rákentem a pisztácia krémet. Majd az egészet feltekertem. Hosszában felvágtam, és úgy hajtottam egymásra a 2 részt, hogy csavarásnál a vágás mindig felül legyen. Belehelyeztem egy vékonyan kikent és liszttel megszórt hosszúkás sütőformába. Ugyanígy jártam el a másik tésztarésszel is. Letakartam és kelesztettem 40 percig. Előmelegített 180 fokos sütőben 30-35 perc alatt megsütöttem. A sütési idő felénél letakartam, hogy ne nagyon barnuljon meg a teteje. Fantasztikusan finom lett és pihe-puha. Ha tetszett, kérlek lájkold a videót, és ha kíváncsi vagy a többi receptemre is, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen szép napod!